baj, szegény Gyula, miért tetted ezt? Miért kellett neked kiugrani a tévétoronyból? Biztos egyből feltámadnál, ha tudnád, hogy jövőre is lesz rockmaraton. Gyula, hát élsz? Én mindig mondtam neked, hogy a rock örökés elpusztíthatatlan, a fucking fuck! Mi folyik itt? Hogy mi? Tudja ki az a alpolgármester? Az egy szent ember. Hozzávágott a fesztiválhoz 5 millát, rockerilag, úgyhogy jövőre is megyünk pogózni a Malomvölgybe. Na, én azt már nem hiszem. Megmondták, hogy ez volt az utolsó. Elég volt az ajból és a ricsajból. Hát hova bújjon egy rendes ember, hogy végre nyugton hagyják? Vedd meg most a heti jegyedet mindössze 7000-ért, vagy nyerd meg az egyik felvezető rendezvényünk belépőjegyével. Ha feltámadnál, akkor tudnád, hogy a bőr süljön rád. Pedig egyből tudnád, ha föltámadnál. Hát most nem mindegy a sorrendiség?